Giant. Ezzel a névvel fura lenne egy kis állvány. Hát nem is pici a Giant V1, inkább nagy. Ha jól látom, a Jackal termékkínálat jelenlegi legnagyobb háromlábú állványáról van szó. Azért a majdnem 3,5 kiló súlya nem hordozhatatlan kategória, de a mobil állványok kedvelőinek biztos nem lesz kedvence. Nem is nekik készült, inkább azoknak, akik akár bőven 10 kiló fölötti cuccukat szeretnék ráaggatni, ez ugyanis 12 kilóig terelhető biztonságosan. A termék honlapjától eltérően én inkább videósoknak ajánlanám, mint fotósoknak, sőt, inkább csak nekik. Pedig az alsó része, mármint a három láb, még egy az egyben egy fotós állványt sejtett. Teljesen fémből készült, 4 kihúzható lábszekcióval, melyek közül a legvastagabb 32 mm-es cső átmérőjű, és a legvékonyabb is akkora, mint a régi fotós állványomon a legkövérebb. Úgyhogy igen masszív. A lábak csatos rögzítésűek, aminél mindig azt nézem meg először, hogy be tudja-e csípni az ujjunk egy óvatlan nyitásnál. Egy állvány legfontosabb jellemzője ugyanis csíp vagy nem csíp. Ez nem csíp. A rögzítés kényelmes, gyors, a csövek szépen siklanak, a lábvég gumitappancsa pedig egy gömcsuklónak köszönhetően könnyen igazodik a terep egyenetlenségeihez. Sőt, kicsavarható, tehát cserélhető, és kapunk hozzá egy készlet tüskés lábvéget is nehéz terepekhez. Tetszett, hogy a menet aljára gumi alátét került. Nem nagy dolog, de kínai gyártású termékeknél nem egyértelmű ez az odafigyelés. Szintén az odafigyelés tükrözi, hogy minden láb tetejére került szivacsborítás, ami hálás dolog tud lenni, különösen téli fagyban megfogva a jéghideg csöveket. Szintén inkább a fotós használatot erősíti, hogy a lábak három állásban terpeszthetők. Így az állvány magassága az alap 74 cm-ről 31-re csökkenthető. Persze ez azért videózásnál is jól tud jönni néha, de általában nem a masszív videó állványok alaptulajdonsága szokott lenni a terpeszthető láb. A vízszint beállításhoz a lábakat összekötő platformon kapunk egy olcsó vízmértéket. Ez a platni egyébként elég különleges, mivel a belseje egy külön vízszintezhető félgömb, amit az aján lévő szintén szivacsos borítással megáldott karral lazíthatunk ki, vagy rögzíthetünk. Egyenetlen terepnél jól tud jönni, ha a lábakkal nem tudjuk pontosan vízszintbe állítani az állványt. A félgömb vízszintezővel mindez egész pontosan sikerülhet. Sokkal finomabban tudjuk állítani, mintha a mindenfelé terpeszkedő, elég otromba lábakkal tennénk ugyanezt. A félgömb tehát csak a fejet vízszintezi, függetlenül a lábak állásától. Illetve majdnem függetlenül, mert azért végtelen szabadságunk itt sincs. A fej amúgy lecsavarható erről a vízszintező talapzatról, és persze bármilyen másikra cserélhető. Amit alapból kapunk hozzá, az egy videófej, ami meg is határozza a használati körét, de természetesen egy fejcserével a Giant V1-ből simán lehet fotós állvány. Ez az alapfej is alukonstrukció, két tengelyen fordítható, vagyis vízszintesen 360 fokban körbe és előre-hátra döntve. Ez mindkét irányban papíron 90 fokot jelentene, de kamerák mérete és a forgatókar szöge valamivel kisebb utat enged. A döntés folyadékcsillapításos, tényleg az, nem csak a kínai adatlapon, hanem a valóságban is érezni azt a finom, a döntés végein egyre inkább ellenálló mozgást, amitől fluid egy fej. Nehezebb kameráknál szinte életmentő lesz, de akár egy könnyebbel is nagyon vajpuha mozgásokat tudunk így elérni. A körbeforgatás mechanikája már nem folyadékcsillapított, csak alaposan zsírozott. Maga az elfordulás így újonnan elég finom, de nem annyira, mint a fluid tengelyen. Azt tetszett a vízszintes forgatásban, hogy egyrészt kapunk egy 360 fokos szögskálát, másrészt a rögzítő csavarját teljesen kioldva sem hagyja el magát a fej. Nem lesz túl laza a mozgása, hanem megmarad a zsírozottsága és egy pici ellentartása.
Fontos tartozéka egy videófejnek a hosszú, minden szögben állítható forgatókar, ami itt is megvan, és szintén alumíniumból készült. A hosszát 29 és 46 centi között állíthatjuk, és a fej mindkét oldalára felszerelhető. A szögállítás is adott, bár a teljes szabadságnak néhány állító csavar azért gátat szab. Tetején egy méretes platform rész található, melyre arkarendszerű, szóval simbecsúszó gyors cseretalp csatlakozik. Akár óriási kamerák is rászerelhetők, hiszen 9 cm hosszú és kétféle csatlakozó csavar is található rajta. Mind a kettő az alapszabvány. A talpat egy gombbal, satus módszerrel szoríthatjuk a fejre, de a másik oldalon van egy biztonsági gomb is, ami megakadályozza, hogy a satu kioldása után a cseretalpunk a géppel együtt kicsúszon a fogalatából, és a földön koppanjon. A felső részére is biggyeztettek egy vízmértéket, ez már a harmadik ezen az állványon, de nincs sok jelentősége, max a gép nélküli fej vízszintbe állításánál, hiszen sok esetben, hogyha rátesszük a kamerát, akkor az már eltakarja. Minden esetre a fej nagyon strapabírónak tűnik, és úgy is viselkedik. Amiben nem annyira bírja a strapát, az a festés. A külső részeit nem használtam annyit, hogy kopjon, de az egymással érintkező fém részeknél, mint a forgatókar csatlakozása, vagy a gyors cseretalp csavarjának környéke, már egy-két erősebb meghúzásnál is kezdi lassan ledobni a dukkót. Persze ez nyilván egy ismertebb márka állványánál is megvan, csak nem biztos, hogy az első héten. Amúgy ezt, és egy-két tekerőt leszámítva, nem nagyon találtam rajta hibát. Számomra a vízszintes forgatást kioldó alsó csavar elég aprócska volt, és a cseretalpat kioldó is esetlen, legalábbis alakjában. Ráadásul kicsit kényelmetlen helyen van. A fejdöntését rögzítő tekerő viszont már elég nagy, finoman jár, de szintén rossz helyre került. Olyannyira, hogy a forgatókar bizonyos szögbe állítva bele is akadhat. A Jekyll Giant V1 ebben a kiszerelésben azoknak a videósoknak a kedvence lesz, akik nagy kamerával járnak, vagy azoké a kis kamerásoké, akik nagy objektívvel. Kitobis vagy kis obis milcekhez eléggé felül tervezett a mérete, de abban az esetben lehet értelme itt is, ha szeretjük a betonstabil alátámasztást, és nem jönne rosszul egy zsírozottan sikló, valóban fluid videófej, a méretéhez képest nem arany áron. Az ára a hazai forgalmazónál, ami a studioeszközök.hu weboldal, épp 60 ezer forint alatt áll meg, melybe a szokásos imbusz kulcs készlet mellett egy garnitúra tüskevégű lábvég és egy nem széllel, inkább szivacsal bélelt cipzáras hortáska is tartozik, ha valaki minden áron hordozgatni szeretné ezt az óriás sakált. Köszönöm a figyelmet, és ha tetszett, nyomd meg a like gombot, ha pedig még nem vagy tagja ennek az elit közösségnek, akkor a feliratkozást is ajánlom a kis haranggal együtt, hogy értesítést is kapj az újdonságokról. És külön köszönöm mindenkinek, aki a Patreonon támogatja a csatornát, tehát a Petúriánus Légió katonája. Na jó, csak szakasz, de annál ütőképesebb. Egyre szebb fényeket kívánok nektek, így a tavasz küszöbén. Sziasztok!